Sok ellensége van, de nem képes elbánni velük. Már többször megesett önnel, hogy megverték. Tele van kék-zöld és lila foltokkal. Úgy érzi, már Magyar György sem tudja önt megvédeni. Bánatában már több csomag 100 darabos papír zsebkendőt is elsírt. Fél hazamenni, mert a családja terrorizálja önt az otthonában. A felesége ütiveri, a gyerekek pedig rugdossák önt. És már a védősisak sem segít. Ennek most vége, mert itt a Damu 2000, az ütős megoldás. Nem fogják többször megverni, nem lesz tele kék-zöld és lila foltokkal, nem lesz szüksége Magyar Györgyre, hogy megvédje önt. Bánatában nem kell több csomag 100 darabos papír zsebkendőt is elsírnia. Nem kell félnie többet, hogy hazamenve a családja terrorizálni fogja önt. A felesége nem fogja önt ütni-verni, a gyerekek pedig rugdosni. És nem lesz szüksége védősisakra. És már is itt van Dave. Szervusz, Dave. Kicsit nyúzottnak tűz. Mi az a kék folt a szemed alatt? Ne is mondd, Robert. Sok az ellenségem, de sajnos gyenge vagyok magam megvédeni. Már többször megesett velem, hogy megvertek. Ami kék, zöld és lila foltokat eredményez a szemem alatt. Úgy érzem, már Magyar György sem tud megvédeni. És bánatomban már több csomag 100 darabos papír zsebkendőt is elsírtam. Ez szörnyű. Sajnos, de ez még nem minden. Be kell valljam neked, Robert, hogy már félek hazamenni, mert a családom terrorizál az otthonomban. A feleségem üt fel, a gyerekek pedig állandóan rúdosnak, és sajnos már a védősisak sem segít. Nos, Dave, van egy jó hírem. A problémád immár a múlté, hiszen itt a Damu 2000, ami garantáltan megoldja a gyenge mentális és fizikális képességeidből fakadó meglehetősen komoly problémát. Ez tényleg segít neked, hogy ne lógjon állandóan a fejed felett Damoklész kardja. Ez lenne a megoldás. Ettől nem lesz sok az ellenségem, és elég erős leszek verekedni. Nem fognak többet megverni az utcán, és nem leszek tele kék-zöld és lila foltokkal. Magyar György is képes lesz megvédeni. És nem kell bánatomban több csomag 100 darabos papír zsebkendőt is elsírnom. Nem félek majd hazamenni, mert a családom nem fog többet terrorizálni a saját otthonomban. A feleségem nem fog ütni-verni, a gyerekek pedig rúdosnak majd össze-vissza úgy, hogy már a védősisak sem segít. A Damu 2000-et az Utcai Harcosok Szövetségének ajánlásával az Amerikai Boxunió és a Japán Karate Szövetség szakemberei fejlesztették ki, és évekig tesztelték a Klitschko fivéreken, valamint kiéheztetett, hormonkezelt grizzly medvéken. Kívülről gyémánt bevonatú, ami a legerősebb ütésnek is ellen tud állni, és eltéríti akár a nagy kaliberű lövedéket is. Az ökölrésze különösen erős szilikon-titán ötvözetből készült, aminek ütőereje egy 40 tonnás villanymozdony súlyának felel meg, és könnyedén leterít akár egy egész női szumó válogatottat is. Ezt ugye te sem gondolod komolyan, Robert? Pedig így van, nézzünk néhány elégedett vásárlót. Régebben Méri nénivel sokszor előfordult, amikor utazott, hogy a fiatalok szemtelenkedtek vele, és nem adták át az ülőhelyet a buszon. De amióta Méri néni a Damu 2000-et használja, mindig van ülőhelye a buszon. Régebben többször előfordult, hogy nem tudta megtartani az óráit, mert a tanulók megdobálták rohadt gyümölccsel, áramot vezettek a székébe, és agybefőbe verték baseballütővel. De amióta a Damu 2000-et használja, végre újra vasfegyelem van az óráján. Látod, Dave, ők már mind elégedett használói a Damu 2000-nek, az ütős megoldásnak. De a Damu 2000 még ennél is több dologra képes. Ugye emlékszel még George bácsira? Igen, ne is mondd, szegény George bácsi jól megjárta. Annyira rossz volt feléjük a közbiztonság, hogy fényes nappal is folyton megtámadták. Elvették a pénzét, leszaggatták róla a méregdrága szőrnekabátját, és fizikálisan is bántalmazták. Nos, George bácsi problémája már a múlté, hiszen szerető felesége Méri néni születésnapjára megajándékozta őt egy Damu 2000-rel. Azóta George bácsi imád fényes nappal az utcán sétálni, ha megtámadják, a Damu 2000 megvédi őt. Sőt, elveszi a banditák pénzét, visszaszerzi méregdrága szőrmekabátját. És most már George bácsi bántalmazhat fizikálisan akárki. Ez fantasztikus, Robert! Most már tényleg elhiszem, hogy ha megvásárolom a Damu 2000-et, nem fognak többet megverni az utcán, és nem leszek tele kék, zöld és lila foltokkal, sőt, Magyar György is képes lesz megvédeni, és nem kell bánatomban több csomag 100 darabos papír zsebkendőt is elsírnom. Nem félek majd hazamenni, mert a családom nem fog többet terrorizálni a saját otthonomban. A feleségem nem fog ütni-verni, a gyerekek pedig rugdosnak majd össze-vissza úgy, hogy
hogy már a védősisak sem segít. De még nem árultad el, hogy mennyibe kerül ez a fantasztikus Damu 2000. Nos, azt hiszem, igazán baráti árat tudok mondani azért cserébe, hogy nem fognak többet megverni az utcán, és nem leszel tele kék-zöld és lila foltokkal. Magyar György is képes lesz megvédeni téged, és nem kell bánatodban több csomag 100 darabos papírzsebkendőt is elsírnod. Nem félsz majd hazamenni, mert a családod nem fog többet terrorizálni a saját otthonodban. A feleséged nem fog ütni-verni, a gyerekek pedig nem rugdosnak majd össze-vissza úgy, hogy már a védősisak sem segít. A Damu 2000-et most hihetetlen, bevezető áron kínáljuk. Mindössze 499.999 forintért. Ó, Robert, ez tényleg hihetetlenül olcsó. De ez még nem minden. Most ajándékba adunk mellé egy elsősegélydobozt, valamint egy Damu és Gyémánt CD. Sőt, az első 100 telefonálónak mindezek mellé a Damu 2000-hez még egy bunyós pityú 3000-et is csomagolunk. Az első 10 telefonálónak pedig még egy ajándék baseballütőt is adunk. Ez tényleg egészen elképesztő ajánlat. Meggyőztél, Robert, most már csak azt áruld el, hogy hogyan juthatok ez a fantasztikus Damu 2000-hez. Ajándékbunyós pityú 3000-rel és baseballütővel. Biztosan nagyon drága lesz a szállítás. Ugyan már, Dave, mi sem egyszerűbb ennél. Nem kell más tenned, mint tárcsázni a 0690 es telefonszámot, és már is rendőri kísérettel, jól becsomagolva, bilincsben házhoz szállítjuk neked a Damu 2000-et, az igazán ütős megoldást, hiszen Damu Roland és Bunyós Pityú együtt üt majd Dave barátommal. Rendelje meg most!